luxusvillák épülnek Samos szigetén, Görögország egyik legszebb részén, ahol nem csak nyaralni lehet, hanem esküvőket is lehet szervezni. We are building a villa park. It's 100 meters from the beach. A villapark 100 méterre van a parttól. We have tractors on the side. Már az építkezéseket is elkezdtük, és várhatóan 2026-ban fejezzük be. Every villa will have a private swimming Minden pool. egyes villának lesz egy saját medencéje és jacuzzija. A teraszról rá lehet látni a tengerre. A villák 200 négyzetméteresek, egy belső építész figyelembe veszi a vevők igényeit, trend a minimalista stílus, ami a villákra is jellemző lesz. A magyaroknál elvárás, hogy jó körülmények között nyaraljanak, fontos a kényelem, a dizájn, a tisztaság és a kulturális látványosság. 30 éves tapasztalatunk van Magyarországon, nagyon sok projektben vettünk részt, és most át szeretnénk menni a napos oldalra. And now we are going to the sunny side of Europe. Sokan keresnek villákat Görögországban, nem csak nyaralási, hanem befektetési céllal is. Samoson 25 000-en élnek, sok étteremmel, szórakozóhellyel, parkkal büszkélkedhet. One of the villas of us will be like a lobby. So we are keeping one of the villa for services. Segítünk az épületek gondozásában, van takarító, kertgondozó, így a magyar tulajdonosoknak nem lesz gondjuk a villák fenntartásában. Az utazási kiállításra Samos regionális kormányzója is ellátogatott. I represent Samos Antais region governor of Samos. We are here in Budapest. Samos képviselem, mint a helyi kormányzó, és azért jöttem, hogy üdvözöljem Arya Yomtovot ebben a csodálatos erőfeszítésben, hogy Samos szigetét fejlessze. Improving Samos Island. Daily Express last week gave an article that the best. Samos szigete a mediterrán stílusú élet legalkalmasabb helye. Azt gondolom, hogy a gasztronómiája, ételei, csodálatos tájai, tengerpartjai és Samos városának öreg villái mind a legjobb helyét teszik. Csodálatos az időjárása is, több mint 20 fok van az év 8 hónapjában. The perfect weather today we're talking is more than 20 degrees in Samos, more than 8 months per year. I've been in Hungary in my young years before 35 years and I'm back to Hungary. 35 évvel ezelőtt jártam utoljára Magyarországon. Nagyon örülök, hogy itt lehetek. Nagyon boldog vagyok, hogy finom ételeket kóstolhatok, jó barátokkal találkozhatok, boldog vagyok, hogy itt lehetek Budapesten. I meet very good friends and I'm very happy to be here in Budapest. Samosnak nagy történelme van, Pitagorász, Arisztarkosz, Epikurosz szigete. Ők az ókori Görögország nagy nevei asztrológiában, filozófiában, matematikában. Itt található a római időkből Eupalinos alagútja is, Samos föld alatti csodája.